Sziasztok, én Marci vagyok, és újra veszem ezt a videót. Ez itt az első videóm, úgy, hogy ez már kész egy videóm, és ezt utána vettem föl. Viszont ezt töltöm fel előbb, csináltam egy ilyen fűszerlöty kóstolót, pontosabban bűrze kóstoló videót. Na most a kamerát nem tudom, hogy tartsam, vagy hogy legyen. Remélem, hogy így most jó, tehát hogy én vagyok úgy nagyjából középen. Mit mondjak? Sok mindenem mentem át, mióta a régi csatornámon abba hagytam a videózást. Kezdtem egy új csatornát, hogy tiszta lappal menjek, és akkor a régi csatornámra feliratkoztam egy másik csatornámmal, meg Van egyébként már vagy 10 YouTube csatornám, de minek? Tehát volt annyi tervem, de nem, egyik se valósult meg. Viszont most itt vagyok, videózok, van videószerkesztőm, vagy inkább fél videószerkesztőm, telefonos. Rájöttem, hogy az állított kamerával szart se érek, már bocsánat. Nem tudom, miért úgy tartottam, viszont most elvileg így jobb. Tehát a minőség az nem hiszem, hogy jobb, van egy kamera. Nem a telefonos kamera, hanem videókamera, viszont nem jó. Úgy, ahogy van, nem jó. Azért, mert rossz. Mindjárt mondom, ez a szóakadás még mindig bennem van. Szóakadás, igen. Tehát azért nem jó, mert nem úgy veszi a videót, ahogy kéne. Vagyis állvány például nincs hozzá, most itt a kezemmel viszont csinálok, mert nagyon fárasztó itt tartani a kamerát. Telefont. Na tehát ez a kamera azért nem jó, mert a számítógépre nem tudom átrakni, meg nem tudja úgy lejátszani a számítógép BS Player Pro-val, nem tudom, hogy kell legyen, BS Player, vagy nem tudom. Mindegy, tehát nem jó. Aztán volt egy műtétem is, de ezekről majd így külön beszélek. Van egy kistesóm, meg minden. Na, igen. Mik várhatóak a csatornán? Hát gameplay nem tudom, hogy mennyire várható. Most itt annyira el vagyok én csúszva. Gameplay, van frepszem, igen, csak nem jó, mert ha felveszek egy ilyen videót, ami olyan 15 perces, akkor foglal mondjuk olyan 70 GB-ot, ami azért nem kevés, és betelíti a D-meghajtót. És mivel még nincsen saját gépem, ezért így csak a D-meghajtó az enyém, és akkor szívtam. Max így PowerPoint 2013-mal tudom megoldani ezt az egészet, úgyhogy abban van ilyen videóvevő, és akkor ilyen Cleverbot, Agario, meg ilyen gameplayeket tudok csinálni. Nem tudom még mi lesz, vagy hogy lesz, de majd valahogy megoldom. Mit akarok én még mondani? Nem tudom. Igazából, hát ez az első videó, mint mondtam, már vettem fel egy másik videót. Igen. Na, szerintem ennyi lenne ez a videó, 1-2 percet így elbeszéltem, elvettem az életetekből ezt az 1-2 percet, ilyen hülyeségre. Nem tudom, szerintem, hát én úgy viccesebbre terveztem ezt az egészet, meg már úgy próbálok így gyorsabban beszélni videókra, de ez nem jött össze, tehát én így gondolkodok a mondatok közepén, hogy na mit is kéne mondanom, meg úgy izgulok is, de mindegy. Többi videómat megpróbálom pörgősre, amit úgy lent felvettem, az így ilyen hülyeség is van benne, meg így, hát mindenféle, igazából annyira se vicces, de legalább van valami benne. Ha tetszett ez a videó, lájkoljátok, iratkozzatok fel és kövessetek Google Pluson, de minek? Sziasztok!